A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Egy újabb hét eltelt, és itt vagyunk. Hát van itt aztán minden, modern autó, és van egy olyan is, amit nagyon régóta vártatok. Mondjuk jobban körbenézve tényleg minden ugye? van. Ugye? Egy Opel mókával fogunk kezdeni, Csabi addig pedig mókázik az ütveg fúróval, és rendetlenkedik szokás szerint. Az új cuccaink? Az új cuccainkat? Le akarod venni a kerékkulcsot? Vagy a kereket? A kerékkulcsot? Mindjárt megnézzük, milyen gumi van rajta. János, mokkával fogunk kezdeni, tesztautó, ezt gondolom te tudod jobban, te ismered jobban. Fogalmam is. Alapvetően ez az új mokka, ugye 1.4 turbo. Ez az, amit még én is tudtam volna róla. Eddig még én is. De ugyanannyit ültem benne, és ugyanannyit láttam, mint ti. De te tudod a technikai adatait? 1.4 turbo, 140 ló, de hogy egy első kerék meghajtású. De nem ültem benne, tehát nem tudok róla ilyen. Igazából azt sem tudom, hogy néz ki a belseje. Tehát, hogy ez annyira a mi szempontunkból nem annyira fontos egyébként. Tudom, csak hogy nem tudom, hogy mihez kéne így igazából belőni, hogy a sportosabb lett, vagy igazából a dizájnra nagyon erősen rámentek, ezt tudom, tehát hogy az Opelnél most ez, főleg mióta a PSA tulajdon van, ez egy fontos vonal. Látszik is rajta, hogy azért így eléggé. Úgyis van elektromos autó változat is, de mi direkt először a benzinest kértük el. Hát egyébként ezzel a 140 lóval, például, hogyha Arankához hasonlítjuk esetleg, egyébként néhány héttel ezelőtt. A méretosztály is hasonló, csak ugye az egy kupés. Na, az volt ilyen lóerő. Mondjuk annak nagy a csomagtartója, igen. Arankának. Egyébként, Aranka nagy kufferrel jár, hát ugye ez elment a műsorból, vagy? Igen. Automataváltós, csak hogy szóljak, automataváltós. Belenézett, hogy milyen váltós. Mi ez? Felkészültél, hogy műsortól jöttünk. Turbo. Azt főséget beszéltem. De ennyire nem tudom, tehát hogy most akkor mindjárt megnézzem a forgalmival. Jó utat! Figyelj, addig valamit csavarozzunk. Tényleg most látom először, amíg János visszaér, hogy milyen autó van itt mellettünk. Nincs itt a forgalmia se. 25-7. Öcsém, a nagyon felkészült Vida nem tudja, milyen motor van ebben a mokkába, megmondanád? Itt van, megvan. 1.2-es. 1.2.3 henger turbo. Tessék. Benzin. És lóerő? Csak hogy mennyire felkészült. 96 kW. Na hát az nem 130. A forgalmi a középboxban adtam. Az ilyen akkor ez az, ami a 125 lóerő, 130. Tudod, volt nálunk Corsa GS Line, ez a igen. 130 lovas automata. Ettől függetlenül Arankához fogom hasonlítani. Ja, az a. Hát egyébként akkor egyébként, tehát nem kezdjük újra az adást, ezt végignézhettétek, hogy mennyire kellemetlenek vagyunk. Igen, és tehát 1.2 turbo benzin. Megsütött a nap, mert ugye már nincs 1.4 turbojuk, mert a PSA-tól ugye ezeket is átvették. Tehát most már ez a motor van. Örülünk. Én első ránézésre azt kérdeztem, hogy ez elektromos, és miért nem zöld rendszámos akkor, mert hogy... Azért a benzines a motor. Igen, mert hogy nem nagyon van hűtőmaszk, vagy semmi. Én meg azt gondoltam, én szegény szerencsétlen, hogy ebből csak elektromos van, és amikor Jani mondta, hogy hozunk mokkát, nem tényleg, és amikor, hogy akkor meg kibírja, meg fel kellett tölteni, tudod, és nézd rá minden hülyére. De hát én nem tudtam, hogy van benzines is még. De egyébként a 2 héttel ezelőtti adás alapján már most már nem kell így csinálni. Nem. Szóval mindent tudunk. CX-30. CX-30, igen. CX-30. De Aranka, az most volt nemrég. Aranka. Ennyi. Játszátok le, ki kezd. Gondolom egy jó melegítés ennek a jobb Primaci guminak, Michelin. Hát akkor az már jobb, mintha... Na mindegy. Rárakjuk? Előmaci. Rá. Mehet nekem halál mindegy. Melegítsd meg. Legalább hamarabb megtudom, milyen a műszerfala, mint te. Ami, igen. Nem, már előbb megtudtam, mert beültem. Oly, de szép. Ezt a Saabból vették át, ilyen pilóta kokpit. Ez most már tényleg olyan volt, hogy ha nem hiszik a lenézők, hogy nem vagyunk felkészülve, igen. Tehát, hogy így tűrtem bele. Atya úristen, Opelből is a 23. autó. Szép. A hangja szép. Corsa GS Line, erre utaltál nekem. Igen. 53-570. És konkrétan az 600-addal lassabb, csak mint az egyel korábbi Corsából, még az 1.4 turbo. De hát figyelj, mindenhez is tudjuk Opelen belül hasonlítani, mindenünk volt. Hát mert Dános András nagyon szeretjük. Igen. Ő maga az Opel.
külön üdvözlöm, hogy újra visszatért Így az van. Opel kötelékével. Amióta Opel van, Dános András van. Igen. Hát ugye volt most egy kis szünet, Hát egy hét. de szerencsére visszatért András. Vajon mit állítgat? Tényleg, te mit keresel? Próbálok mindent kikapcsolni benne. Ja, jó. De Na, nem lehet ablaktörlőt, szinte vagy semmit. mit? És bármit ki lehet? Nem. Na, Na, azért mondom, hogy Max az övet kapcsolt ki, tudod? az Opelnél egyébként ez a kétszínű fényezés, ami ugye a hibrid 4-es Grandlandnél is már megjelent, és már annál se értettem. Úgy látom, hogy ez azért folytatódik a márkán És ha belül. megnézed, igazából ez háromszínű, mert ott van benne egy Mert van benne különbség. piros, igen. Nem tudom, ők ezt dizájnosnak gondolják. Na jó, Egyébként bizonyos elmentem. összeállításokban szerintem jól néz ki. Nekem Biztos. most az a piros csík annyira nem. Hát Nem nem adja nagyon ki. kis szexi. Nekem a forma egyébként tetszik. Ha csak előről, meg csak hátulról nézed, szerintem a mind a két úgy szép. Igen. Egy ilyen oldalt átló, vagy teljesen oldalt, olyan kicsit furcsa, mert na, közben beindult valami. Valami haragos beindított a parkolóba. Ettől függetlenül szerintem ez sikeres modell lesz, mert Biztos ugye vagyok ezt a benne. szabadidőautókat szeretik, és nagyon különleges a megjelenése. És ez a méretű szabadidőautó nagyon szalad most. Igen. És ráadásul ugye ez a méret most egy kicsivel nagyobb is lesz, mert még az előző generáció ezekből az ugye ilyen határeset volt belső térkínálatban, de ugye mindig generációváltásnál minden nő, és most már ezek ilyen nagyon jól használható autók. Ugye úgy megy vele, mint egy turista. Ettől nem melegszik be. Igen. Vagy már túl meleg lett, tudod. Egyébként az előző heti Yaris G-hez plusz info, hogy a hideg gumi, vagy a hideg aszfalton sikerült túlmelegítenünk a gumit. Igen. Tehát, Na nézzük, mit tud a Móka. Figyelj, a megmozdulás nem rossz. Beleült, de úgy, na. nem is borul annyira meg, nem billeg úgy. Nem rossz ez. Sosem merem ezeknek az autóknak igazán targetnek beállítani a Vitarát, mert az meg valamiért annyira agresszíve jó időt A ment. Vitarához kár méregetni. Ugye eleve a Vitara nagyon könnyű autó, azzal a 1.4 turbóval még nagyon... Az egyenesbe jött nagyon lassan. Igen. A kanyaróban nem lett volna rossz, de az egyenesbe valamiért egyáltalán nem akart. Az első rázon mekkorát bólintott, pedig az nem is túl magas. Olyan nem akar menni. Szerencsétlen. Konkrétan nem. 85. Annyival a kerekesszéken is majdnem átmegyek. Én meghúzlak 85-tel. Ez a baj, hogy meghúzom. Ezért tartunk itt, ahol. Igen. Majd tényleg, amikor Hát megyünk figyelj, még ha idén vissza, Laci, nem hozol egy kávét, ne? Az új gokartoddal mikor megyünk? Következő forgatáson. Ja, valahol össze kéne már Valahol törnöm. össze kell már törnöd. Igen. Fú, nagyon lassan jön szegény. Igen. Ez nem, hogy kellemetlen idő lesz, hanem nagyon. Nem tűnik gyorsabbnak a kanyar végén a sebesség, mint amit mondjuk el tud a legvégéig érni. Ugye az nem jó jel, hogy már visszafordult. Az nem. Első kör 54,548 ezer. Az azért nem annyira. Idő 1 perc, 43 másodperc, 159 ezer. Ha Ankarához vagy Arankához akarod hasonlítani. Figyelj, már ez ilyen allak. Tehát, hogy Opelből is a legutolsó, Igen. teszem hozzá, pont. Mert 54-144 volt a régi Zafira OPC, és 54-311 a régi Astra GOPC, amit nem keréken hoztak, hanem 4 fadeszkán nagyjából. Na ez ahhoz képest 54-548. És a Renaulthoz képest. Nézem Arankát már is. Hát szerintem ehhez képest egy rakéta volt. Na majd figyeljed meg a Hol volt Aranka? Nem emlékeztek? 55 valami, nem? Ott van. 55-124, annál 6 tizeddel gyorsabb.
Opelből a leglassabb, Franco, valahol volt leglassabb, Ugye, azt és láttuk. 54-500-zal ugye gyakorlatilag 1,2-vel van az 53-4-es SUV-s határ körül. Fia, hogy nem akart előre menni? Semmit nem akart. Tehát a melegítőkör egyharmadánál már visszafordultam volna, ezt hagyjuk. Ahhoz képest az idő nagyon Ja, jó. ahhoz képest megfogta a Tivolit is fél másodperccel. A kanyartempó azok szerint jó, csak utána nem történik semmi. Nem, Megveri a Seat Tarracót is. 500-addal. nem, De hát meg... nem az évszázad autója, úgy érzem. Hát de ez a baj, hogy az évszázad autója, azért ilyen. ez olyan nagy semmi. Tehát olyan sótlan az egész, úgy semmi. Nem lehet kikapcsolni a dolgokat, ugyanúgy nem gyorsít, de tök mindegy, mert egyébként se gyorsít. Aztán áthúzod manuálisba, hogy majd akkor füllel, ugyanúgy belevált ő is, le is, föl is, ugyanúgy csinál mindent. Nem barátkoztatok. Nem lettek haverok. Ő nem Ja, az az én képest jó, autóm. az Nem, én is azt mondom, hogy nem olyan gáz ez. Igyekeztem, legyen már vége. Volt az a Tuning X350-es Merci, emlékeztek arra? Annál 1/100-addal lassabb csak. Hoppá. Na, okos legyél. Ja, a pick-upnál? Igen. A merev hidas? Igen. Jó, van itt mondjuk egy Scenic Nem, az 1.5 nem dízel merev is. hidas volt, ne legyünk Nem. ilyenek. Toyota Verzo, emlékszel, sokat meséltünk, hogy azzal a fiatalabb korodban mennyit jártál. Annál 200-addal lassabb. Hát szóval figyelj, Ezen lehet még majd gyorsítani. na mindegy, komolyra fordítva a szót, a futóművel hiába volt lassabb az Aranka, annak az elektronikája még ennél is gyengébb volt szerintem, viszont futóműben az jobb volt. Igen, nem düröngélt ennyire. Nem döröngélt ennyire, ez ilyen lágy hajóhinta, kicsit ilyen Jeep utánérzésem van belőle, ahogy ülsz. Eleve az ergonómiája nem tetszik, ahogy ülsz benne. Rossz szögben van a kormány, túl közel vannak a pedálok, nem tudsz, ha hátramész, a kormány van, tehát olyan, nem tudom, nem éreztem az összhangot most így ezzel a járművel. Most nézem, hogy még egy RX 300 hibrid Lexus. Az van 5000-tel előtte. Az majd az idő egyébként meg annyira nem, Annyira nem, a de környezetéhez képest annyira nem lehet, gáz. hogy bármire ráraksz 4 ilyen gumit, ami kb. Ilyen erős, az körbegurul ennyi idő alatt. Igen. Igen. Mint láthatóan a jó kis Machine Edition is, amikor itt még a téli gumi volt rajta. Így bocsánat, nem akarok nagyon negatív lenni, de ez, Ja, hát ez nem ide való. ugye a Panda 100 HP az megveri. Az meg? Igen. Meg egy jó Mitsubishi Space Star is. Na hát nézd meg, Jani, hogy János, megy. ő nem fékez. Senki kedvéért. Egyébként az a feeling van benne, igen, hogy bármi jöhet, inkább bemegyek ezerrel, majd valami lesz. És erre János nagyon alkalmas. Erre ő tök jó. Beveszi fordítva a tablettáit, és minden rendben. Lehet, hogy neki még jobb lesz, mert mindenhova bemegy fék nélkül, és ki így se úgy se jön az autó, legalább befele gyors legyen. De bevitt nagyon sok sebesség. Igen. Majd szépen elcsúszza az oldalán a gumi. Azt nézem, hogy az egyenesben lesz olyan végsebesség, vagy maximális sebesség értékünk, hogy be fogunk mosolyogni. Tehát szerintem a majdnem 100-at nem éri el. Hát nem biztos, hogy eléri, nem biztos. Próbáltam tényleg a váltóval is, hogy hát ha akkor kicsit úgy... Így hangra akár elektromos is lehet. Pont ezt akartam. Ez a túl vagyunk rajta. Érés. Első kör 55,195 ezred. Tudod rontani? 1 perc, 44 másodperc, 386. Bocsánat. Mind a két körben tudod rontani. Hát akkor lehet, hogy Figyelj, te egy nagyon jó időt mentél. Jézus Mária, akkor az, hogy ő még agresszívebb akart lenni, ez nem sokat segített se. ezek a túl szofisztikált elektronikák nem szeretik ezt. János, nem szeretik ezek. De a gumi oldalfala azért kicsit úgy megviselődött. Még kiolvasható 2.15 per 60. 60. János! Na. Hát tudtál szarabbul menni. Igen. Pedig az már feladat. Igen. Tehát, Kösz. hogy 6 tizeddel. Hogy hol jártál? Az ilyen autók, ugye, amiben nem kapcsol ki, az nekem nem Ez kedvenc. nem fekszik neked, igen. Ez akárhányszor ilyennel megyünk, azt tudjuk, hogy
Hát ahogy ugye bemegyek a kanyarba, ott letilt, hogy Van mert ilyen, János. aztán hiába lépsz vissza a gázra, tehát ez annyira jó érzés, hogy vissza, lepadlózod, és ugyanazzal a fordulattal megy, és semmi nem történt. És kiengeded a kormányt, és akkor már majdnem egyenes, akkor elég. A váltója szerintem lépjünk át. Nem tudtak mit mondani, és ne szarozzuk már szegény tovább. Ez egy nagyon jó kocsi ha akarod, tudunk mit mondani, de nem kéne. Nem, egyébként nincs annyira rossz véleményem róla, mint neki. Nagyon rossz nekem sincs. Nekem az 54 fél időben tökre tetszik. Meg a kanyarokban tök jól viselkedik, ugye ez, hogy nem enged gyorsulni úgyse, hogy nagyon gyenge a motor. Tehát, hogy Hát én azt mondtam, azért Arankának jobb volt a futóműve, azért az nem billegett ennyire, az olyan kicsit stabilabb volt. igen, de ez meg én úgy éreztem, hogy magabiztosabban megyek gyorsan a kanyarba. Igen? Az Aranka sokkal gyorsabban ment egyenesbe. Sopon megyek gyorsan. Érted? Anomália. Igen. Már is áttérünk arra az autóra, ahol nem fog talán közbeszólni az elektronika. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Nagyon régóta kéritek, és mi is kíváncsiak voltunk, hogy a Suzuki családnak az egyik legkisebb tagja, ami egyébként régen még Super 1600-as autónak az alapja is volt, és tényleg nagyon szerethető modell volt, az Ignis vajon mit tud a mi pályánkon. Nem tudom, melyik őtök van jobban képbe az Ignis-szel. János, te beszélgettél a tulajjal. Ez egy Suzuki. Alapvetően ugye ez se széria, mint majdnem minden Suzuki, ami ide jön, de az nagyon nagy, hát hogy mondjam, könnyebbség, hogy csak a futóműhez nyúltak hozzá, hogy egy állítható keménység és magasságú futómű van benne, de ugyanúgy megmaradt 1.5 szívónak, meg 110 lovas. És hát 1.6. ez 1.5-ös. 1.5-ös. És soha nem jött ki utcára a Team Dynamics felnével. Igen, hát az is. Igen. Tehát, hogy igazából a futómű más, tehát, hogy emiatt nem teljesen ugyanazt fogja adni, mint a széria, de mégis ugye egy tök szép állapotban lévő. Vannak benne plusz műszerek, de mint kiderült azért, mert hengerfejeztetni kellett, és inkább azóta jobban figyelik, hogy mi hány fokos. Nincs semmi a nagyon nagy apropó a kocsin, és én is kíváncsi vagyok, hogy így egy ilyen, hát nem túl erős Suzuki mit tud. Cserébe kis súlya. Kis súly, igen. Csabi, te mit vársz? Hát akkor tehát ez egy nagyon menő autó volt szerintem, úgyhogy nagyon kis dinamikus. Pont előbb néztük a Panda 100 HP-t, ahhoz képest kíváncsi vagyok, hogy hova fog jönni, mert méretosztályban ilyesmi kb. Az. Igen. Úgyhogy Hát csak meg egy a- picit erősebb. Igen, ez a futóművel is valószínűleg oda megy, a Panda H100 PP is egy nagyon kemény futómű valami. Igen, úgyhogy, és azt úgy emlékszem, hogy egész jó volt vezetni. Szerettétek, Tehát az igen. Tök poén volt, úgyhogy én is arra számítok, hogy ez ilyen kis gokárt feeling lesz. Játszátok le, én addig elmondom a nézőknek, hogy 14. Suzuki egyébként, amivel menni fogunk. Szedjük a Kivezettetlek. szemünket. Most te nyertél, Te nyertél, mondod tehát meg. te mondod meg. Te mondom meg, hogy mehetek. Jó. Menjél akkor. 26-1. Visszanyertünk. Ennek a határán járunk, hogy igen. kisütött a felhő közül a nap. Ebből még kupás volt Magyarországon, kupasorozat. Ralliba, ugye? Igen. Hát igen, mert ugye annó az Olésa sem ment ilyen Super 1006-ossal, ilyenből, nem? Igen, az is volt olyan, mert Super 1.6 volt belőle. Emlékszem, amikor ennek a sportváltozatát kiadták tesztautónak, Ennek a hangja se széria, tehát Nem. egész más. kiadták a tesztautót, akkor a kiadó ember mondta, hogy csak 100-as benzint lehet beletankolni, és garázsban kell tartani. És így visszaadtam a kulcsát a tesztautónak. Igen? Nem, mintha nem tettük volna meg, csak így, tesó. Tudod, és ilyen kijelentő módban alá akarta irattatni ezeket a tényeket. Mondtam, hogy köszönjük. Lehet, hogy igazad van, de akkor... Abszolút, én csak így nem vállalnánk érte így akkor a Igen. felelősséget, ha lehet. Ez nem lehet az utcán parkolni. Ja, jó, oké. Nem fogunk. És nem hoztátok el? Nem. Ja, hát a múlt. Hát ebből is látszik, hogy akkor tehát milyen menő autó volt. Így van. Így van. Meg hát meg akarták védeni, én abszolút értem, csak mi meg nem akartuk ezt, hogy akkor
Ezekben az időkben kezdődött az, hogy itt 150 kilométert lehet menni egy hét alatt, meg ilyenek. Tehát, hogy na, kétszer hazamegyünk ott, irodából igen, több, igen. tehát hogy akkor inkább nem osztuk el. Ezt hagyjuk már. Igen, már a melegítő körben is az látszik, hogy könnyed. Tehát ugyanaz, mint amit a Vitaránál láttunk, hogy nincs súly, arrébb megy, elgurul. Csak a felhőket nézem. Igen, egyébként olyan nagyon stabilan gurul meg minden. Jól néz ki. Nyár rajtprogram. Minden. Ugye a Suzuki-nak Magyarországon volt a versenysport részlege, az esztendői gyár egy részében. És ezekben az időkben, amikor az Ignis-szel meg a Swift-tel Super 1.6-os VB-t is csináltak itthoni kezeléssel, minden szerelőnek szekiváltó volt az utcai autójában. Hoppá! Igen. Ez magyarosan működött. Széles futóműnek. Láttam. Hogy nem futott sokáig az a program? Ja, jó pár évig futott. Drága volt? Jó pár évig futott, pedig még így. Figyelj, nagyon-nagyon jó megy, és nem pattan le a sikáról, nem dülöngél. Szerintem meg fogunk lepődni. Tök jól néz ki. Nagyon. Tök jól néz ki. Frankon kis sportos kis mokány. Igen. És láthatóan a futóművének nagyon jól tett a fejlesztés. Pedig ettől a kis magas doboztól nem gondolnád. Nem azt várnád, igen. Egyébként régen a rallyban is a kupás autókkal lehetett, akik bátrak voltak és merték ereszteni, főleg lefele lévő pályákon. Mentek olyan időket, hogy sok-sok száz lóerős autók csodálkoztak, hogy várjál már, ő hogy jött? Hát úgy, hogy lefele volt a pályatestvére. Lassítón átfér gyakorlatilag kormánymozdulat nélkül szinte. Abszolút, meg egy jó futómű volt alatta, és tényleg lehetett vele szalajtani. Na, nagyon kíváncsi vagyok. Még váltania se kellett. Ennyi. Főrakta a harmadikba, azt azzal elszele. Nyomatékból. Nyomatékból kijött. 51,966. Összidő 1 perc, 38 másodperc, 233 000. Hát az a baj, hogy Swift Sportból 2 is megver. Az nem rossz. Bizony. Igen. Meg 1.4 turbós két kerék meghajtású Vitarát, az 1.6-os Vitarát. A kupás autótól is csak, mit tudom én, hát attól azért kap, de a jó Vitarától, ami ugye térigumis volt, attól 1/10. Hát jó, csak az... És hát mondjuk a Panda 100 HP-nak nem mondanám meg az 54-es idejét. 54-es? Igen. 51,966, úgyhogy nagyon jó. Alapvetően azt gondolom, itt is a gumi a gyenge láncszem, ami biztos utcára marha jó, de itt már annyira jó a futómű, hogy sokkal jobb gumit is elviselne. Tehát szerintem ez most ilyen szemüszlékkel is akár jól tudna üzemelni, mert kemény, tehát egy kicsit pattog is bizonyos helyeken. Bizonyos rázókról, ha lejössz és közben ugye másfél kormányzol, akkor így csinál fúrsadó, főleg a rövid tengelytár miatt is. De alapvetően én szeretem ezt, ha így nagyon mozgékony egy autó. Nagyon-nagyon jó. És kicsit olyan, ugye ez a gumi P0 van rajta, de hogy kenődik, tehát hogy sokkal jobban tartó gumival is szerintem. Bár olyan furcsa érzés, mert ugye amúgy meg magasan ülsz ebbe is, és keskeny a kocsi. Tehát ez a, nem tudom, hogy idő után lehet ez felborul, de ha jó tapadás lenne, vagy még jobb tapadás, szerintem még sokkal jobb. Alig tűnt kívülről billegősnek. Nem billeg, csak tudod, hogy ilyen nagyon keskenybe ülsz, igen. És magasan. És ez ilyen furcsa. Hát ahhoz képest meg nagy a kanyartempó. János, addig mondok neked egy-két érdekes összehasonlítást meg a nézőknek is. Ugye a igen szeretett Ibiza 1 liter TFR az 51,767, tehát annál 0,2 lassabb. A Vitara S-nél 1,1 lassabb, de hát itt van előtte GT86, 1,1 belül. És mögötte van Stinger GT, Saxo VTS, IS250, úgyhogy ez elég sok minden. A kanyartempója nagyon erős, és már úgy, hogy nagyon jó. És mivel nem erős a motor, ezért gyakorlatilag legtöbb helyen tudsz padlózni kettesbe. Egyébként pont jól jönnek ki a fokozatok. Azt néztük, hogy itt se kellett váltanod. Igen, tehát hogy azért ez így kedvezően befolyásolja az időeredményt. És egyébként tök gyorsan is lehet vele váltani, tehát hogy az is jó benne.
Minden olyan kis... Meg hát hagyd ne mondjam, hogy 1 másodperccel gyorsabb, mint mondjuk az Abarth. Aha. De mondom, ez nagyon sok jó, de ez nem egy mindennél. széria futómű. Tehát Persze, azért mondom, hogy persze, ez a igen. futómű most már egy még jobb gumival is olyan tomborítani az autó, hogy csak néznénk. Nagyon, nagyon érdekesen jó idő. Erre valami Toyo R888 vagy valami ilyesmi, és úgy jött menne, hogy nem értenénk. Swiftsportból is megver 2-t egyébként a Suzukin belül. Aha. Tehát csak egyetlen fajta van előtte. Ja, és én rajta elgondolkodtam, Nem volt annyira, sokáig igen. pörgött a kerék. Volt is kedves kis kék füst a jobb oldaltól. De onnantól nagyon jó. És mennyire más világ a kettő. Az egyedül, két dolog zavart, ugye a jobb gumit elviselne, meg ma így is annyira gyorsan kanyarogsz, hogy az ülésben nagyon csúszkálsz. Tehát, ha jobban tartan az ülés, hogy akkor nem egy ilyen akkor folyamatos, még pontosabban tudnál menni. Úgyhogy én ebben vennék egy ilyen kagylósítottabb valamit. Hát gondolom akkor, hogyha igazán sokat pályáznál. Aha. Na, nagyon jól áll az úton egyébként. Nagyon. Igen, tehát ez megint egy olyan idő, ami nem 50-en belüli, meg nem életveszély, de cserébe, amit az autótól vártunk, ahhoz képest az idő az csoda. Maga a kocsi is csoda, egyébként nagyon jó állapotban is van. Hát látszik itt is, hogy a tulaj mennyire szeretik. Igen. Meg végre egy olyan, amiben ez a, nem úgy van a tuning futó, hogy tudod, hogy utána ilyen össze-vissza foglalkoztak is vele, és onnan is már. Be van jól állítva. Működik. De ennyit lehetne, hogyha még jobb gumi lenne rajta, még nagyobb dőlést adni neki, de... Nagyon komoly. Nekem ez nagyon tetszik. Élvezetes kis autó. Egy szuper 1.6-ost hozhatnál. Egyébként, ha még lenne. Első kör 52,154 ezred. 2 10. Összidő 1 perc, 38 másodperc, 870 ezred. Ott meg már fél 6 10. Látod, ahol nem folyt engem el az elektronika, hanem ott hagyja rögtön jó vagy, ott rögtön jó vagy, figyellek. Abszolút figyellek. Egyébként ez nem az a P0 Nero, amivel még ti anno a Clio kupát elkezdtétek? Kicsit azt gondolom, hogy de. Ugye? Mert az volt ugyanez. Ez volt eleinte. És ez a 84V. Zero, igen. Igen, szerintem ugyanez volt rajta. Szerintem ugyanez a gumi volt a Igen. Clio kupán a legelején, amit daráltak. 2 tizedet kaptál az első körön, úgyhogy látszik, hogy azért kihoztátok belőle a lehetőségeket. Alattad is nagyon jól nézett ki, és a rajtot szerintem még jobb is volt, mint a Jani, mert kicsit túlpörgött a kerék, a tiéd jó volt, milyen azért? Nem volt rossz a rajt szerintem, meg úgy eleve az egész kör úgy egész jó pofa volt, úgyhogy olyan pattogós, olyan kis nyers autócska, de tök jó poén szerintem, úgyhogy tényleg nem volt vele semmi bajom ahhoz képest, hogy milyen kis törpe autó, tök jó buli, meg annyira egybe van, tehát hogy ennyi idősen ilyen futás teljesítménye, majdnem 270 000 van benne, hogy ennyire egybe van, hát olyan, mintha egy új autó lenne. Akkor még jó erőben is van. Tehát Igen, tehát hogy nagyon patent. Szerintem tök jó élmény volt, ez a megfizethető áru, de élményautó, ha úgy tetszik. Én azt gondolom, hogy az adás végén jobban kell gratulálnunk a tulajnak, mint az egész Opel fejlesztőmérnök csapatának. Más az irány, igen. 2021 Csak nekem az az irány, az nekem jobban tetszik. Hát, ha az élményfaktort nézzük, akkor sokkal jobb. Ennyi. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk, tartsatok velünk majd jövő héten, és addig Insta, Facebook, YouTube. Találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.